Topolyán nagy az érdeklődés a vállalkozóknak nyújtott ingyenes tanácsadói szolgálat iránt. A cégtulajdonosok többek között jogi és pénzügyi segítséget kaphatnak. 15 ifjúsági munkás és 20 idegenforgalmi menedzser vette át diplomáját a Szabad Egyetemen. A képzés a Szabadkai Intézmény és egy kecskeméti szervezet közös projektuma. Egy nemrég befejezett felmérés szerint a szabadkai fiatalok többsége elégedetlen az állás lehetőségekkel, illetve a munkafeltételekkel, és kész elhagyni a várost. Topolyán 2010-ben fogadták el a fiatal vállalkozások fejlesztésének akciótervét. A program keretében feltérképezték az ifjú vállalkozók problémáit is. Az ifjúsági iroda és a vállalkozók egyesülete a USAID segítségével valósítja meg ezeket a programokat, amely pályázat útján került gyakorlatilag megszervezésre. Az első lépésünk az akcióterv alapján, mivel az akciótervet egy kérdőíveztetés előzte meg, illetve meginterjúoltuk a vállalkozókat, hogy mi az, amire szükségük van több téren is. Az első az a képzés témakörében szembesültünk azzal, hogy Topolya községben és környékén nincsenek olyan szervezetek vagy intézmények, amelyek rendszeres oktatást, képzést biztosítanának a fiatal vállalkozóknak. És elmondták a fiatal vállalkozók, hogy talán 90%-uk nem is vett részt semmilyen képzésen, amely ezzel a témakörrel foglalkozott volna. Ezért az első lépésünk egy képzés megszervezése volt, egy kétnapos képzés megszervezése, amely sikeresen zárult. 18 fiatal vállalkozó vett részt rajta, és most itt elmondhatom, hogy nem csak fiatal vállalkozók voltak jelen, mert természetesen a Vállalkozók Egyesülete nem zárta ki a 30 évnél idősebb tagokat is, voltak érdeklődők a 30 évnél idősebb vállalkozók köreiben is. A vállalkozók egy elismerményt, egy certifikátot kaptak arról, hogy befejezték ezt a képzést, és a témakör az nagyon átfogó volt, tehát a fiatal vállalkozók készségeinek fejlesztése, a kommunikáció, a biznisz és marketing terv megírása, tehát mind olyan témakörök, amelyek a gyakorlati életben hasznosíthatók. Ugye, hogyha egy vállalkozó egy pályázatot szeretne írni, vagy pedig bármilyen kreditet szeretne fölvenni egy banknál, azért szüksége van a biznisz és a marketing tervre, amelyet szakértők több száz euróért írnak meg. Itt a képzésen megtanulták azt, hogy hogyan kell megírni egy gyakorlatilag minőséges és tényleg olyan tervet, amely hasznos lesz számukra a jövőben is. Tehát, hogyha megnézzük, sokkal könnyebb papíron játszani az összegekkel, mint az életbe valójában elkölteni azokat, és utólag fogni a fejüket, hogy esetleg nem úgy ment minden, ahogy kellett volna. Topolyán ingyenes tanácsadói szolgálatot is indítottak a vállalkozóknak. A programot a USAID és a topolyai önkormányzat közös pénzelésével valósítják meg. A vállalkozók, akik hozzánk fordulnak, ingyenes jogi, pénzügyi, illetve hát egyéb tanácsokat kaphatnak. Ez azért nagyon fontos, mert gyakorlatilag, amikor valaki vállalkozást akar nyitni, nem tudja, hogy mit kell csinálni, hova kell menni, egy csomó papírológia, egy csomó olyan dolog engedélybeszerzése szükséges, amelyet egy kezdő vállalkozó esetleg nem tud, mi mindenbe tudunk nekik segíteni. Valamint a fennálló már meglévő vállalkozások, amennyiben kreditet szeretnének igényelni, vagy bármilyen pályázatot írni, esetleg külfölddel együttműködve forgalmazni külföldre is. Tehát ezeket a dolgokat is nyújtani tudjuk nekik, azokat az információkat, amik számukra hasznosak, illetve természetesen az adóval kapcsolatos dolgok és mindenféle jogi tanács a rendelkezésükre áll. A tanácsadó szolgálatot, ahogy terveztük az elején, úgy gondoltuk, hogy hetente egy-két alkalommal várja majd egy szakértő a vállalkozókat, de utána úgy döntöttünk, hogy ezt inkább egy kicsit flexibilisebbé tesszük, tehát azok a vállalkozók, akik érdekeltek a tanácsadó szolgálat munkája iránt, illetve kérdéseik vannak, bármikor a hét folyamán, tehát hétfőtől péntekig, reggel 7-től délután 2-ig fel tudnak minket keresni. Összeegyeztetjük a megfelelő időpontot a szakértővel, és akkor ők megbeszélnek egy olyan találkozót, ahol
ahol minden kérdésükre választ kaphatnak. Ez egy szerintünk egy nagyon hasznos és szükséges lépés, hogy egy szolgálat működjön, amely tényleg a vállalkozók érdekeit védi, illetve segítséget nyújt nekik, mert meg kell előznünk. Tehát gyakorlatilag, illetve meg kell előznünk a vállalkozások bezárását. Gyakorlatilag a forgalmazók, illetve a termelők is természetesen regisztrált tagok nálunk, és szükségük van arra, hogy valaki kézen fogja őket, és azt mondja, hogy na akkor ez és ez történjen. Az ingyenes tanácsadói szolgálat mellett a Vállalkozók Egyesülete az új törvényekről és a pályázási lehetőségekről is tájékoztatja a község vállalkozásait. Elkövetjük napi szinten az aktuális törvényeket, úgy, ahogy az elmúlt időszakban a HACCP bevezetése, valamint 2012. január 1-től egy új törvény bevezetése, ami az elektromos gépekre vonatkozik. Tehát ezekről mind információt tudnak kapni a vállalkozók, akik a tagjaink. Tehát gyakorlatilag több mint 300 vállalkozó tagja a Vállalkozók Egyesületének, fiatal vállalkozóból több mint 30 van, és szeretnénk természetesen ezt a számot bővíteni is. Amit még el szeretnék esetleg mondani, hogy néhány újítás is bevezetésre kerül, szeretnénk megkönnyíteni az információ áramlást köztünk és a vállalkozók között, ezért minden értesítésben, amit eddig postai úton elküldtünk, leírtuk, hogy a vállalkozókat kérjük arra, hogy juttassák el hozzánk az e-mail címüket, illetve amennyiben nincs, jöjjenek be hozzánk az irodába, és mi megcsináljuk nekik a ingyenesen természetesen az internetes postafiókjukat, azért mert egy adott információ interneten, e-mailben néhány perc alatt eljut, még hogyha postai úton küldjük el, akkor egy-két nap késéssel, és esetlegesen, tehát ez ne legyen oka annak, hogy valamilyen képzésről lemaradnak. Kitűnő az együttműködés a gazdasági kamarával, a körzeti gazdasági kamarával Szabadkán, akik nagyon sok segítséget nyújtanak nekünk. Ők is képzéseket szerveznek folyamatosan, illetve informálják a vállalkozókat arról, hogy milyen külföldi befektetők szeretnének kapcsolatokat kiépíteni itt Vajdaságban, és természetesen ez is hasznos, erről is információt kaphatnak nálunk a vállalkozók. Az ingyenes tanácsadói szolgálat egyéves működése mintegy 700 ezer dinárba kerül. A tervek szerint a programidő lejártával is tovább működtetnék a vállalkozóknak nyújtott ingyenes tanácsadást. A LEARN élethosszig tartó tanulás és regionális hálózat elnevezésű projektum a Szabadkai Szabad Egyetem és a Kecskeméti Álláskeresők Egyesületeinek Bács-Kiskun megyei szövetségének közös rendezvénye. A tanfolyamon 35 a Nemzeti Foglalkoztatási Szolgálat, valamint a Szabad Egyetem karrierközpontja által regisztrált munkanélküli vett részt. Közülük 15-en ifjúsági munkásnak, 20-an pedig idegenforgalmi menedzsernek tanultak. Nagyon sok csoportmunkát végeztünk, amikor bizonyos témákat kellett feldolgoznunk, és ebből könnyen sajátítottuk el azt, amit fontos volt ehhez a tanfolyamhoz. Milyen témák voltak ezek? Például, hogy mi a dolga az ifjúsági munkásnak, milyen területeken dolgozik, mi a különbség például egy tanító meg az ifjúsági munkás munkája között, és hasonló dolgok. És milyen területeket soroltatok fel, mint az ifjúság segítő, ifjúsági munkás szakterülete? Hát tulajdonképpen arról van szó, hogy ez teljesen különbözik a tanítói munkától és a szülő feladatától. Ez a munka olyan, amely egy pártfogója az ifjúságnak, amely személyhez nyugodtan fordul, hogyha bajban van. Ezzel hol tudsz elhelyezkedni? Valószínűleg egyelőre még sehol, de hát említették, hogy majd fog ebben ezen a területen alakulni. Tulajdonképpen ez a szakma a fiatalokkal, 18-tól 30 éves korig való fiatalokkal való foglalkozás jelent, és azt mondták, hogy a tanítóink, hogy fognak majd időn
egy időn belül alakulni ilyen szervezetek, amelyek a fiatalokkal fognak foglalkozni. A LEARN elsősorban az élethosszígtartó tanulás népszerűsítésére helyezi a hangsúlyt. Nem csak a fiatal, az idősebb álláskeresők munkaerőpiaci érvényesüléséhez is hozzájárul az, ha ismereteiket, készségeiket és képességeiket folyamatosan bővítik, szélesítik. A cél projekt promocija doživotnog učenja i promocija samozapošljavanja naših sugrađana, samozapošljavanje i zapošljavanje, sticanje novih veština kod njih koje će im omogućiti da budu malo konkurentniji na tržištu radne snage i s druge strane koje će im, nadamo se, pomoći da kreiraju neke svoje ideje kako da se zaposle, odnosno kako da pomognu svojim zajednicama da ponude nešto što je trenutno nepostojeće. I upravo smo tako i došli na ideju o ova dva profila u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, za koje moram da kažem da smo imali zaista sjajnu saradnju po pitanju realizacije, iako nisu zvanično projekti, iako nisu zvanično partneri u ovom projektu, ali kao da jesu, zaista su nam izašli u susret, pomogli nam i oko toga koji su to deficitarni profili na tržištu radne snage i s druge strane i u prikupljanju polaznika za ove kurse. Program za omladinske radnike namenjen bio znači onim ljudima koji su završili pedagoški fakultet ili ovu višu školu za vaspitače u Subotici i nažalost nemaju posao, mnogo je takvih kadrova u Subotici i upravo nam je to bila ideja da probamo da tim ljudima damo nešto, neku alternativu. Da, nećete se baviti malom decom, bavit ćete se mladima što je tu negde, imate određena znanja koja su vam neophodna za to. Evo vam još ovoliko koliko vam je neophodno da kompetentnije radite sa mladim ljudima i sa druge strane da kreirate programe za mlade ljude u ovom gradu koji, nažalost, nema dovoljno programa za tu populaciju. Za menadžera u turizmu je ideja bila da probamo da kreiramo unikatnu ponudu Subotice, da te ljude koji su prošli ovu edukaciju, to su uglavnom diplomirani ekonomisti, da ih motivišemo da u saradnji sa potencijalnim turističkim destinacijama u gradu kreiraju jedinstvenu turističku ponudu grada Subotice, da to rade u saradnji sa turističkim agencijama u gradu, rade u saradnji sa hotelima i u krajnjoj liniji sa turističkom organizacijom Subotice. Iskreno se nadam da smo u tome uspeli i nadam se da će već tokom leta biti nekih rezultata ovog našeg grada, odnosno da će neki od ovih ljudi uspeti da se nametnu svojim idejama, svojom agilnošću. A Nemzeti foglalkoztatási szolgálat illetékese szerint mind az ifjúsági munkás, mind az idegenforgalmi menedzser képzés hosszú távon kifizetődőnek bizonyul. A karrier tanácsadó hozzátette, ennek ellenére ma már nincsen olyan foglalkozás, amely egyértelműen biztosítaná az érvényesülést. Sok múlik az álláskeresők hozzáállásán, személyiségén. Mi konkrétno omladinski radnik kao zanimanje nemamo zvanično, jer ono ne postoji u našoj nomenklaturi. Međutim, kažem, s ovim veštinama koje su ovi mladi ljudi stekli, a oni su uglavnom već dolaze iz nekih struka koje su, da kažemo, bliske prosveti, vaspitanju i slično. Znači, oni po nama imaju jako velike šanse da li, da kažem, da čekaju da naša država i ceo sistem se u tom smislu uspostavi ili da nešto sami urade. Mogu sami da urade to da prosto osnuju neko udruženje ili bilo kako, da kažemo, agenciju, kancelariju koja se bave mladima, a koja može lepo da se finansira različitim projektima i domaćim i stranim. Sa druge strane, turizam, odnosno turistički menadžer, pretpostavljam da znate, znači, naše strategije na lokalnom nivou odavno pominju turizam kao potencijal Subotice. Nažalost, nije se tu puno uradilo, ali prosto to je nešto što nas čeka. Znači, palić, seoski turizam i razne druge slične varijante. Mi konkretno na tržištu rada nemamo dovoljno kadrova. Ja govorim sad malo napamet, ali mislim da ih ima tek negdje 30-ak, znači zvanično, da kažemo, sposobljenih ljudi za turizam. I nevezano za njih, znači, koliko se zaista desi taj, da kažemo, procvat palića ili bilo koje priče koje su bile već vezane za palić u opticaju, mi jednostavno nećemo moći da odgovorimo sa tim kadrovima sa kojim trenutno raspolažemo. Tako da prosto, znači, svi radnici u turizmu i tekako imaju perspektivu. Opet kažem, da li čekajući da se naše strategije i različiti ekonomski parametri poklope ili samostalno, putem samozapošljavanja, putem nekih opet udruženja, klastera, kako god. A képzés szervezői hangsúlyozták, a munka mellett is fontos a tanulás, a továbbképzéseken való részvétel, a mai álláskeresőknek és munkavállalóknak minden ilyen jellegű lehetőséget meg kell ragadniuk. A
szabadkai fiatalok 57%-a úgy nyilatkozott, hogy szívesen vállalna munkát külföldön, akik pedig itt maradnának, azok ezt főleg a család és a barátok miatt tennék. Derült ki a Szabadkai Foglalkoztatási Tanács, a Nemzeti Foglalkoztatási Szolgálat és a Helyi Demokrácia Központ projektjéből. Najviše mladih ljudi koji su ispitani u ovoj anketi su proveli određeno vreme od 6 mjeseci do godinu dana bez posla. Hteli smo zapravo da vidimo koliko su mladi kreativni u traženju posla i kakve sve vrste informacije oni koriste. Došli smo do nekih podataka, prvenstveno mladi najviše koriste, mladi u Subotici, znači pričamo za Subotičku, za našu opštinu, koriste internet, dve vrste informacija, najviše njih koristi specijalizovani internet sajtove po pitanju zapošljavanja. Pored toga koristi se sajt Nacionalne službe za zapošljavanje i zvanična ponuda poslova od strane te institucije ponuđena. Treći parametar ili treći nivo, da tako kažem, jeste opcija ponuđenog odgovora koji su mladi zaokružili, a to je kontakti i poznanstva. Mnogo mladih koriste svoje lične kontakte i poznanstva kako bi se uputili i kako bi nekako možda eventualno lakše došli u taj moment da razgovaraju sa svojim poslodavcima, budućim ili potencijalnim. A felmérés szerint a 20-éveseknek csak nem három negyede nem volt semmilyen munkakeresési továbbképzésen, egy harmaduk pedig nem is kíván részt venni ilyenen. A megkérdezettek egy negyede arra vár, hogy őket hívja fel a munkaadó. A fiatalok nem, úgy veszik észre, nem igen aktívan keresik a munkát, vagyis inkább arra várnak, hogy esetleg őket hívják meg beszélgetésre. Az önéletrajzukat is olyan módon készítik, hogy megvan, de nem vagyok benne biztos, hogy ez mindig időszerűsítve van. És a komputeres ismereteik is csak a Word és az internet használatára korlátozódnak, míg az operatív programok, mint az Excelnek a felhasználása jóval kisebb mértékben van jelen. A foglalkoztatási szakértők szerint gond még, hogy a fiataloknak nincs vállalkozói kedvük, valamint az iskolában nem szereznek kellő gyakorlati tudást. Az inkubátorházat is igénybe lehet venni. Igaz, hogy ehhez valamilyen eszközök kellenének, hogy az a fiatal, aki felbátorodik erre, megnyisson egy cégét, és az inkubátorházon belül valamilyen módon 3 évig élvezni azokat az előnyöket, amelyeket az inkubátorház biztosít egy cég talporálásán illetően. Próbálkozunk is, és új befektetőket vonzani Szabadkára, ami úgy gondoljuk, hogy sikerül is. Igaz, hogy ez nem lesz a legrövidebb időn belül megvalósítva, de azok a perspektívák, amelyek már az új nagy külföldi cégek megjelenését biztosították Szabadkán, úgy gondoljuk, hogy egy jövőbeni perspektívát biztosan előrevetít pozitívan. Leginkább az a probléma, amikor munkát keresnek, hogy nincs munkatapasztalatuk, és nem rendelkeznek tehát olyan tanfolyamokkal, amik szükségesek arra a munkahelyre, például a számítógép kezeléssel, vagy megfelelő tudással, ami fontos arra a munkahelyre. A munkaközvetítő próbál segíteni a fiataloknak különböző programokkal, amiket szervezünk, az első esélyprogram és a szakmai gyakorlatprogram, ahol 30 év alatti fiatalokat foglalkoztatunk. Tehát az első esélyprogram az úgy néz ki, hogy az első 3 hónapban, mint volontőrök dolgoznak a munkaadónál, utána 1 évig mi támogatjuk a fizetést, ezután a munkaadó még 1 évig foglalkoztatja őket. A szakmai gyakorlat programban, tehát ott nincs munkaviszony, az inkább ilyen volontőr munka, de az nagyon fontos, hogy itt munkatapasztalatot szerezhetnek a fiatalok. A helyi szolgálatnál csak nem 2100 munkanélküli fiatalt tartanak nyilván. A felmérésben megkérdezettek, 2/3 egyébként azt nyilatkozta, hogy nem jelentkezett beállástalanként a foglalkoztatási szolgálatba. Gazdasági hírek, riportok, interjúk a Pannon RTV-ben, a Corvinus ZRT támogatásával.